Köszönöm a meghívást. Azért fontos, mert ez egy formája annak, hogy a 70 évvel ezelőtt történt eseményeket bemutassák Gyömrő és az ország fiatalabb korosztályának. Hogy megértessék velük, mi történt ebben az országban, ezen a földön. Szerencsés voltam, hogy Izraelben születtem a holokauszt után. Amit a holokauszt történéseiről tudunk, az mind a tanulmányainkon és olvasmányainkon alapul. Úgy gondolom, hogy a fiatal generációnak felelősséget kell vállalnia, hogy egy ilyen esemény ezen a földön és ebben az országban soha többé ne történhessen meg. Kérem az embereket és a kedves nézőket, értsék meg, nem bűnről, hanem kötelezettségről beszélek, és ez a kiállítás az egyik legjobb megnyilvánulása az okításnak a fiatalság számára. Nem szeretném azzal untatni önt vagy a nézőket, hogy mik a tapasztalataim a holokauszt kapcsán. A holokauszt az itteni élményeim és a munkám nagyon fontos része. Emellett olyan pozíciót töltök be, amiben a két ország jobb kapcsolatára koncentrálok, főképpen a két ország lakosai egymás iránti viszonyulásának javítására. Olyan vagyok, mint aki egy hidat épít, és az a célom, hogy országaink a társadalmunk közötti hidat erősebbé, fényesebbé tegyem. Egy olyan alappá, amely remek lehetőséget nyújthat a jövő számára. Tehát az utóbbi másfél évben ebbe fektettem az energiáimat, hogy kultúránkat, a tudományunkat, a technológiánkat elhozzam és bemutassam Budapesten és vidéken egyaránt, és természetesen képviseljem Izraelt oly módon, amit csupán néhány ember ismer. Akár csak így, hogy jelen legyek a Teleki László gimnáziumban, a tanulókkal beszéljek, és bátorítsam őket, hogy látogassanak el Izraelbe. Vannak emberek odakint a társadalomban, akik nem hiszik, hogy Izrael és Magyarország jó viszonyt létesíthetne, de úgy hiszem, hogy a magyarok többsége megérti, hogy Izrael és Magyarország olyan országok, amelyek élvezik a közöttük lévő barátságot. A diákoknak is sokat mesélt Izraelről, hogyha néhány mondatban kell bemutatnia az országát, mit a legfontosabb, amit elmondani. It's very difficult to do it, but I will try. I think that Israel is unique. Nagyon bonyolult feladat, de megpróbálom. Úgy gondolom, hogy Izrael egyedülálló és nagyon különleges. Különleges, mert ez a zsidó emberek földje. Másodszorban egy nagyon fiatal ország, amely a kora ellenére nagyon sok eredményt ért el, meg annyi területén a világnak. Kultúra, tudomány, technológia, orvostudomány, filozófia, irodalom, és még amit csak akar. Továbbá Izrael egy nagyon fiatal demokrácia, ami azonban nagyon stabil és békére törekszik a szomszédos országokkal, de szerencsétlenségünkre olyan országokkal kell megbirkóznunk, mint Irán és más szomszédaink, akik el akarnak minket pusztítani, és pontosan ezért kell erősnek lennünk. Tehát egy mondatban Izrael különleges kombinációja a demokráciának és biztonságnak,
Különleges kombinációja a szegényes természeti, de gazdag emberi erőforrásoknak. Hogyha ezt összerakjuk, találunk egy nagyon érdekes országot, amit ajánlok a kedves nézőknek, mindenkinek, hogy meglátogasson. Néhány héttel ezelőtt vendégül látta a 20 legnagyobb Magyarországon tevékenykedő izraeli vállalatvezetőit. Ők hogyan vélekednek az országban, mennyire elégedettek a feltételekkel? Well, basically, yes, they are satisfied, but of course there is always a room to improve. But I'm proud to say that there are very big Israeli companies here who operate and contribute to the economy of Hungary as equal partners and not as someone or some people. Alapvetően igen, elégedettek, de természetesen mindig van hely, hova fejlődni, de büszkén állíthatom, hogy nagyon nagy cégek működnek Magyarországon, és hozzájárulnak a magyar gazdasághoz, egyenlő partnerekként, és nem elkülönülő résztvevőként mutatják be magukat, akik gyarmatosítani és kitermelni igyekeznek Magyarországot. Ez lehetetlenség. Az izraeli cégek éppen olyan egyenlőképpen vesznek részt a gazdaságban, mint a magyarok. Az országban jelenlevő cégek, vegyük például a Teva céget, Debrecenben, Gödöllön és Miskolc közelében, összesen 10 000 magyar család élvezi közvetlenül vagy közvetve a cég által nyújtotta lehetőségeket. A Teva általi $1 billió magyarországi befektetés nem is említve. Nem Szlovákiában, Szlovéniában vagy Romániában, hanem itt, Magyarországon, Debrecenben, Budapesten, Gödöllön. Úgyhogy nagyon büszke vagyok a tevékenységükre. Természetesen mostanában mindenki szembesül nehézségekkel, de optimista vagyok, és bízom benne, hogy még több izraeli cég célozza meg ezt az országot tudományos, technológiai, fejlesztési területeken is. Science and technology, R&D, innovation. That's the name of the game today. Dolgozott Bonnban és Berlinben véletlenül igen jól ismeri az európai viszonyokat. Mi a véleménye az európai mostani helyzetről? I have two answers for you. The short one and the long one. Which one do you want? Két válaszom is van a kérdésére, egy rövidebb és egy hosszabb válasz. Melyiket szeretné? A hosszút. Azért a rövidebbel kezdeném. A véleményem az Európai Unióról egészében pozitív. A hosszabb válasz nagyon pozitív. Annak ellenére, hogy néha nagyon bonyolult a kapcsolat Izrael és az Európai Unió között, maga az elképzelés, hogy 500 millió ember 23 országból együtt éljen határok nélkül, különbségek nélkül, néhányuknak egyforma valutája. Az egyesített piac ötlete ebben a 23 országban nagyszerű. Elsődleges és legfontosabb alkotóeleme az, hogy ez a 23 ország eldöntötte, hogy minden felmerülő konfliktust megoldanak maguk között egy békés módon, ami alapvető következménye a II. Világháborúnak és a holokausztnak. A problémákat, mert ugyebár problémák, félreértések mindenhol vannak. Budapest és Brüsszel, Berlin és Brüsszel között. Ahol emberek vannak, ott problémák is felmerülnek, mert nem lehetünk egyformák. Az alapötlet, hogyha gondok merülnek fel, a politikát és tárgyalásokat használják, hogy megoldják őket. Egy olyan ember számára, aki a Közel-Keletről képvisel egy országot, ahol a valóság teljesen eltérő, mert nincs meg az a mechanizmus a gondok megoldására. Ezért az erőszakot, terrorizmust, háborút használják az emberek. Milyen emberként, aki ebből érkezik, csak becsülni tudom az Európai Unió koncepcióját. Izrael és az Európai Unió jó kapcsolatban áll, nem problémamentesen, de érdekeik, értékeik megegyeznek, és ez a jó kapcsolat alapja.
utóbbi időben volt néhány sajnálatos, szélsőséges megnyilvánulás Magyarországon, szélsőjobboldali megnyilvánulás meglátása szerint ezek elszigetelt jelenségek, vagy jelen van az antiszemitizmus Magyarországon? Egyetértek önnel, hogy az antiszemita hozzáállás jelen van ebben az országban, és a világ ezen részén, Európában és nyugaton is. Ez egy érzékelhető jelenség, egy kór, ami ellen egyeseknek nagyon aktívnak kéne lenni, egyeseknek tiltakozni kéne mindenféle megkülönböztetés ellen, akár a parlamenten belül, vagy azon kívül. Egyszer már említettem, de úgy hiszem most újra elismételhetem, Magyarország nem antiszemita világnézetű, de megtalálható az antiszemitizmus ebben az országban is. Először jár Gyömrőre ilyen benyomásokat szerzett, és a későbbiekben visszatérés. Nagyon szimpatikus hely. Találkoztam a polgármesterrel, aki ugyancsak egy nagyon szimpatikus ember. Tudja, ez az első alkalom, hogy visszajelzést kapjak arra, hogy szívesen látnak itt. Úgyhogy jönni is fogok majd hosszabb időre.